Kívánok, bemutatnám a mini sodrónak a kultuszát és az egész jellegét, hogyan kell egy cigarettát megsodorni. Kezdjük is inkább a sodró készülékkel, ami, hát mint a kollégina is mutatja, elég szép fehér, fényes, mozgatható az első része, ideális lesz. Folytassuk tovább a papírral, ami hát megfelelő körökben a jobb márkát szimbolizálja. A papír, még egyszer elmondom, nem cellulóz, papír. Utána jönne a filter, ugyebár a vége a 120 darabos filter, a márkát nem említjük, ott a filter, ott a dohány, hát igen a dohány. A dohány nagyon fontos, vékony szálú dohánnyal a legkönnyebb sodorni. Kezdjük is el. A kollégéna behelyezi ugyebár a filtert a sodrókészülékbe, igen látjuk. Hozzátölti a megfelelő mennyiségű dohányt. Hát a dohány adagolás értéke és persze annak mértéke megfelel az illetőnek az igényeivel, ugyebár, hogy vastagabb vagy vékonyabb cigit kíván tekerni. Becsukjuk a fedelét, laza mozdulatokkal hátra tekerjük, ennek függvényében a dohány egyenletesen oszlik el a sodrókészülékbe. Mint láthatjuk. Ezután következik a papír, amit írógépszerűen fűzünk be, ragadós felület és fényes felülettel felénk és felül fűzünk be a sodrókészülékbe. Szépen lassan, egyenletesen jobb és bal oldalra figyelve, egészen a ragasztócsik végéig, amikor is a Fantom kollégina megnyálazza, és rátekerjük a végén. Ezáltal a cigaretta megragad, és el is készül. Voilà.